mögé ment. Az 5-0-hoz. Öt, 4-1, és ő adogathat, tehát ezért nem olyan drámai a szituáció. Lehet egyébként, hogyha valahol kint a vár. Mérkőzés. Most bár azt mondom, hogy a második játékot adja oda némiképp indokolatlanul Kirilenkónak, de Davenport simán lehetett volna ez 6-0 is. Hozhat egészen 4-3-ig Maria Kirilenko. Ez azonban egy negyedik is. Nyilatkozatára, aki ugye mondta, hogy jó néhány játékos hátrányba kerül. Azt tegyük gyorsan hozzá, hogy ez egy előre fölvett interjú volt, tehát Wilander nem erre a konkrét helyzetre utalva mondta, amit mondott, hanem úgy általában. Mert ugye ma az a helyzet, hogy el kellett, azt gondolom, halasztani, vagy később kell majd kezdeni néhány találkozót. Hiszen még, ha végignézzük ugye a programot, akkor tulajdonképpen a javán már túl vagyunk. Hátra van az esti program a Rod Laver arénában, amit nyilvánvalóan